Mindig is imádtam a főzést és a sütést, ez számomra már gyerekkorom óta igazi szerelem. A nagyim, a dédim és anyukám is sokat tanított, és tőlük tanultam meg, milyen csodálatos érzés a két kezünkkel valami olyat alkotni, ami táplálja és támogatja a testünket. Szeretem látni azt is, ahogy mások örömmel fogyasztják azt, amit készítettem, ez a legnagyobb elismerés és öröm számomra. A főzés nekem nem csak a táplálkozásról szól, hanem a gondoskodásról, a kreativitásról és a közös pillanatokról is. Sziasztok! Újra itt a csatornánkon. A mai videóban a kamratakarítás kihívásról szeretnék mesélni nektek, amit január 1-én indítottam el a Facebookon, a blogunkhoz tartozó csoportban, ahova bárki csatlakozhat. Szeretnélek meginvitálni titeket is ebbe a kihívásba, hiszen ez egy fantasztikus kezdeményezés arra, hogy azt az ételt használjuk fel, ami már megtalálható az otthonunkban, a kamránkban, a fagyasztónkban, a konyhaszekrényekben eldugva, ezáltal csökkentve az ételpazarlást, és nem mellesleg egy szuper mellékhatásaként sok pénzt is spórolhatunk, hiszen tudjuk, hogy akárhányszor elmegyünk a boltba, mindig meglátunk valamit, ez is jó lesz, az is jó lesz, ezt is megenném, azt is megenném. Sokszor ezek a dolgok bekerülnek a mélyhűtőbe, vagy a konyhaszekrény háthujjára, aztán nem kerülnek felhasználásra azonnal, és sokszor hetekig, hónapokig ott ülnek. Szóval ennek a kamratakarítás kihívásnak az a célja, hogy csökkentsük az ételpazarlást, és felhasználjuk azokat az ételeket, amik már megtalálhatóak az otthonunkban, és csak olyan dolgokért menjünk a boltba, hogyha szükséges, amire valóban szükségünk van. Én például extrém módon végzem most ezt a kihívást, és 3 hétig egyáltalán nem szeretnék a boltba menni, kivéve, amit megengedtem magamnak, vagy magunknak, az, hogy friss zöldséget és gyümölcsöt vásároljak heti egyszer. Rengeteg zöldséget és gyümölcsöt fogyasztunk, és enélkül nem tudnám megcsinálni ezt a kihívást, de ettől függetlenül mindent igyekszek felhasználni a mélyhűtőkből, hiszen a nyáron csodálatos termésnek örvendhettünk, amiből rengeteg minden bekerült a mélyhűtőbe, illetve hál' Istennek a húsos fagyasztónk is szinte tele van az általunk nevelt csirkével és nyullal, úgyhogy igyekszünk ezeket felhasználni első körben, illetve természetesen a kamrapolcunk is roskatozik a lekvároktól, a befőttektől, a savanyúságoktól, és persze mindenhol a konyhaszekrényekben lapul egy csomó összetevő, amikből fantasztikus ételeket lehet összerittyenteni secperc alatt. Ez a kihívás január 1-től március 1-ig tart, úgyhogy még egyáltalán nem vagy elkésve. Ugyan már feltettem egy pár posztot ide a YouTube-ra is erről a kihívásról, de szerettem volna készíteni egy videót is róla. Talán egy kicsit jobban kedvet kaptok hozzá így ezáltal. És ez a kihívás egyébként arra is jó, hogy ösztönözzük magunkat, hogyha nem vagyunk egy konyhatűnérek, amivel nincsen semmi gond, de hogy ösztönözzük magunkat arra, hogy minél több otthon készített, frissen főzött, házi ételt fogyasztunk, ami sokkal-sokkal jobb a szervezetünknek és a testünknek, mint hogyha készen vásárolt ételeket ennénk. A kihívás csoportjához a linket beteszem a videó alatti leírásba, illetve a videó alatti hozzászólásokba is kitűzve, így, hogyha van Facebookod és van kedved csatlakozni a kihíváshoz, és egymást segítve, támogatva végigcsinálni azt, akkor csatlakozz be a csoportunkba, hiszen már több mint 200-an vagyunk, és egy szuper támogató közösség részese lehetsz. Ebbe a Facebook csoportba
Igyekszem minden nap feltölteni valami receptet, vagy inspiráló bejegyzést, esetleg ötleteket, segítségeket, amit talán ti is beépíthettek a saját kihívásotokba, és szuper közösségünk van, mert mindenki támogatja egymást, ötleteket adunk, kapunk, illetve megoszthatod a saját tapasztalataidat, receptjeidet, amihez kedved van. És remélem, hogy te is csatlakozol hozzánk ebben a kihívásban, és együtt csinálhatjuk végig ezt a 2 hónapos időszakot, egymást támogatva és segítve. Én teljesen úgy gondolom, hogy egy tál meleg leves sokkal többet adhat, mint egy egyszerű táplálékot. Egy jól elkészített leves megnyugtat, feltölt, és segít egyensúlyt találni a rohanó mindennapokban. Ez a sütőtök krémleves az egyik kedvencem egyébként, pedig nem csak finom, hanem igazi példája annak, hogy mennyire fontos szezonálisan étkezni. Én a kihívás során is igyekszem hangsúlyt fektetni arra, hogy mindig az évszaknak megfelelő alapanyagokat használjam. Ez nem mindig könnyű, de teljesíthető. A szezonális zöldségek és gyümölcsök nem csak frissebbek és ízletesebbek, de tápanyagban is gazdagabbak, mint azok, amiket messziről szállítanak. Ráadásul szerintem a szezonális étkezés fenntarthatóbb is, hiszen támogatjuk vele a helyi termelőket, és csökkenthetjük az élelmiszerszállítási környezetterhelést. Sütőtök például az ősz és a tél egyik legszuperebb zöldsége szerintem, tele van vitaminnal és ásványi anyaggal, ráadásul az édes, természetes íze miatt kevés fűszert is igényel, és csak pár összetevővel gyorsan, 20 perc alatt összedobhatunk egy szuper levest. Az ilyen egyszerű, de tápláló ételek emlékeztetnek arra, hogy a természet mindig gondoskodik rólunk, ha figyelünk az évszakok ritmusára. Ezt a levest szuper könnyű elkészíteni, és ez az, amit a főzésben szeretek, hogy a két kezünkkel valami olyat alkotunk, ami nem csak táplál, hanem valódi örömet is ad. Ehhez a sütőtök krémleveshez a receptet megtalálod a Kamratakarítás kihívás csoportjában, amihez a linket megtalálod a hozzászólásokba kitűzve. És persze az ebédhez dukál egy egészséges, teljes értékű banánkenyér is, amit a konyhaszekrényen árválkodó érett banánokból készítettem a kihívás egyében. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és kedvet kaptatok a kihíváshoz való csatlakozáshoz. Remélem, hogy legközelebb is találkozunk. Sziasztok!